Sok gyerek! Hát szervusztok, kis barátaim! Na hát mennyi sok kis barátom összegyűlt és eljött, hogy megnézzen. Hát szervusztok! Szervusztok! Vártatok már nagyon? Jaj, nagyon boldog vagyok, és mit hallok, milyen szépen tudtok énekelni. Bizony! Hát ez nagyon gyönyörű volt. Képzeljétek, én nagyon szeretem ám az énekeket. Mit szólnátok hozzá, ha elénekelnétek az egyik kedvenc kis dalocskámat, a Télapó itt van. Na, van kedvetek hozzá? Megkérem az együttest, biztosan segít nekünk, igaz? Na, akkor hadd halljak. Itt van, hóan sugálja, jég a cipője, reng a szakálla, zsák, teli zsák, piros alma aranyár. Két szarvas húzta, nem hallom? Gömbölyű zsákját 100 fele vitte, zsák, teli zsák, piros alma aranyár. Bravo! Jaj, de Nagyon szép volt! Köszönöm szépen!